Hello? A nevem Szódipáp, és azért jöttem, hogy elpusztítsalak! Úristen. Ja! Öcsit akarok! Na! De ugyanaz. Nem, ez sokkal ütősebb. Miért hívnak sajtburgernek? A sajtburger sapi miatt. Miért hívnak Szódipápnak? Jó sok energiája van. Lenne, ha adnánk neki pár cukorkát. Csak egy módon tudjuk meg. Hé, Szódipáp, edd meg! Leverem a holdat! Beteg. Oké. Melyiket szeretnéd? A kéket! Úgy érted a kék málnát? A kéket! A kéket! A kék nem egy íz! A kéket! Valaki lökjön meg! De erősen! Majd én! Hey! Gyakran jársz ide? Krapusz! Krapusz! Vigyél el, Krapusz! Nagyon rossz voltam! Nagyon dögös vagy, Krampus! Kérlek, vigyél el magaddal! Keményen kell játszani, hogy megkapd. Fejed túl nagy! Amúgy mivel van tele? Nem mivel? Levessel. Oh! Majd találkozunk, édesem. Az anyukád dögös. Elkérhetem a telót? Halló? 911? Ki tudnának jönni? Mi? Ó, elfelejtettem valamit. Várj meg itt, édesem. Oké, megjöttem. Ezt nézd! Meg fogom tenni! Ugye nézed? Igen, nézem. Kész vagy? Csapassuk! Készen. Ne várj megint!